Új ismeretterjesztő anyag készült Vácról. A Szeretettel vár Vác címet viselő 64 oldalas kiskönyv azzal a céllal készült, hogy az ide látogató turisták és VIP vendégek átfogó képet kapjanak a város természeti és épített értékeiről. A könyvet az alkotók csütörtökön mutatták be a nyilvánosság előtt. Elmondásuk szerint a szerkesztés során a legnagyobb gondot az okozta, hogyan tudják Vác gazdag adottságait ilyen rövid terjedelemben összefoglalni. 2006-tól készítik a szerkesztők a Szeretettel vár sorozatot azzal a céllal, hogy megismertessék a nagy érdeművel a hazai településeken található értékeket. A könyv producere azt mondta, főleg olyan települést szeretnek bemutatni, amely büszke múltjára, tervezi jelenét és építi a jövőjét, és mivel úgy látták, Vác is ilyen város, ezért kezdtek ebbe a munkába. A város pedig azzal támogatta a könyv elkészítését, hogy jó néhányat megvásárolt belőle, ez ugyanis kiváló ajándék az ide látogató vendégeknek. Nekünk van egy kötelességünk minden városvezetőnek és a testületnek, hogy a városmarketinget megfelelő színvonalon kell gyakorolnunk. Azt gondolom, hogy ezt a tevékenységünket komolyan fogja segíteni ez a kiadvány, mert meggyőződésem, hogy aki kézbe veszi, és még nem volt Vácon, az erős késztetést fog érezni, hogy eljöjjön ide. A könyv egyébként 64 oldalasra sikeredett, az alkotók azt mondták, eredetileg 48 oldalt terveztek, viszont a feldolgozás során annyi természeti és épített értékkel találkoztak itt, amit ebbe a terjedelembe is nehéz volt besűríteni. Mikor újra elkerültem ide Vácra, akkor döntöttem meg, hogy milyen szépen felütották a belvárost, a környező utcákat, és akkor elhatároztam, hogy mindenképp ki fogom hajtani, hogy ebből a településből készítsük egy filmet. A könyvben 9 nyelven található leírás a városról és rengeteg fotó, amely Szabó Virág lencséjén keresztül mutatja be Vácot. Az alkotók köszönetet mondtak Domborka Mártának, aki nagyban segítette a kiadvány készítését. A könyv premierjét egyébként szándékoltan a bizalomra időzítették, amelynek köszönhetően a rendezvény kezdetétől már megvásárolható lesz a Szeretettel vár Vác.